Nos hát, sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Ma igazából arra gondoltam, hogy ezt a Railion Teknőt fogom bemutatni. Szerintem tavaly nyáron vettem nagyjából, szóval már több mint egy éve megvan. Lassan vége a szeptembernek. Az eBay-en vettem szerintem olyan 65 000 forint. Volt körülbelül a modell, szállítással együtt. A DB-s, illetve a német vonalon gyűjtögetem a dolgokat nagy részt, de azért van magyar is bőven, igazából fele-fele arányba oszlik meg ez a történet, úgyhogy ja. Igazából semmi extra a modell, ez még látszik is a dobozon. A 182.022-es pályszámú Teknőről van szó. Ez a régebbi Roku kiadás, ez még a Made in Austria korszakban, de ebben nem vagyok 100%-ig biztos, szóval, ha félre mondok valamit, akkor elnézést. Ugye itt még 8 tűs a decoder foglalat, illetve csak zárfény és 3 fehér fény van a mozdonyon, vagy hát azzal rendelkezik a mozdony igazából. Ugye itt egybe fordul a forgóvázzal a kinematika, nem pedig ugye külön, mint a mai modelleknél már, nagy részt. Talán ennek ez a különlegessége, picit régebbi, de én nagyon szeretem. Tökéletes állapotban van, mint látszik itt az elején egyébként. Hogy itt az elején látszik, hogy nem raktam fel még a kapaszkodókat a szélvédő alá, illetve a szablatőröket sem. Igen, ezt így kaptam, ezt a oldalt, hogy így van. Igazából azóta nem alakítottam rá semmit, az áramszögök tökéletesen működnek. Szóval ilyen videót még nem is igazán láttam, hogy ezt a Teknőt mutatnák be. Persze Facebookon, meg hasonló oldalakon azért lehet látni ilyen különlegesebb modelleket, úgymond. Úgyhogy igazából maga a modell egyébként picit másabb, mint a mai, egyébként szerintem. Bár mondjuk ma már annyira nem lehet magyar Teknőket kapni, lehet, hogy lehet, de én egyeset találtam, biztos, hogy szerzek majd belőle. Biztos beszélni majd megtanulok egyébként. Szóval, hogy igen. Lehet majd lesz ilyen egyesével ilyen külön-külön bemutató videó a modellekről, majd meglátjuk, vagy ilyen kategóriákra bontom, vagy teherkocsik, személykocsik, szóval ezt majd meglátjuk, hogy kényelmesebb nektek, és hogy írjátok le a komment szekcióban, hogy legyen. Itt is megemlítem, hogy TikTokon aktívabb vagyok, úgyhogy ha gondoljátok, odavitek a követést, megpróbálom beszúrni a leírásba a profilomnak a linkjét, aztán ott tudtok majd követni, hogyha esetleg kíváncsiak vagytok a dologra, ezt is láttátok már rengeteg videóban. Szerintem pont az előzőben is a terepasztalok 15. részében látható volt az inga vonat, a Metrancos Herkulessel is, meg ez ugye ezzel a Teknővel is, vagy lehet ez a 14-es, nem tudom már. Nem szeretem az ilyen terepasztalos videókat, szóval a terepasztal a túlzás, mert egyébként csak le van fektetve a pálya, és ennyi, de még nem akarok fixen terepasztalt építeni, hanem egyelőre ez van, és akkor majd később lesz másik. Valószínű, egy nagyobb pálya lesz majd, hogyha megválunk ettől a helytől, de úgyhogy eddig nem is foglalkozok vele igazán. Aztán igazából gondoltam, hogy ezt a modellt bemutatom így nagyjából, igazából sok mindent nem tudok róla elmondani egyébként. Még tanulom ezt a szitut, hogy itt magyarázok közben videóban, de egyébként maga a modell nagyon szép. Ugye ott látszik a tapadó gyűrűs kerék, ott az ujjamnál. Itt még bemutatom. Tök faszán ki van dolgozva amúgy, semmi extra, egyszerű Roku Teknő, picit régebbi kiadás, egy hét alatt megjött, és igazából nagyjából körül mutogatom a gépet így egyszerűbben, hát ha ki tudtok szűrni belőle valamit. Nagyon szép gép, amúgy nagyon szeretem. Úgyhogy igazából beszéltem szerintem eleget erről a gépről. Szóval én köszönöm szépen a figyelmet, iratkozz fel, hogyha tetszik a munkásságom, és dobj egy lájkot, és dobj egy kommentet. Mondd el a véleményedet erről a videóról, mi tetszett, mi nem tetszett, várok minden szeretettel. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!